A Nemzetközi Life Plus programban tett vállalásunknak megfelelően az idei évben is folytatjuk a műfészek kamerázási programunkat. Ismét ugyanott, de biztonságosabban. Az idén a tavaly már megismert helyszínen lévő nagy feszültségű távvezetékoszlopra helyeztünk el kamerát madármegfigyelés céljából. A megfigyelés eszközeit biztonságosabbra terveztük, hogy a madarak életét még kevésbé zavarjuk, emiatt ne kelljen a környékre kimenni. A kamerát működtető akkumulátorok napelem töltése nélkül is egy hétig tudják táplálni a kamerát energiával. Visszatértek a kerecsenek. A tavalyi fészek lakói, idősebb kerecsenpár hetedszer tértek vissza a költés helyszínére. Az idősebb egyedek ragaszkodnak a revírjeikhez, és télen sem távolodnak el túlságosan attól. A madarak, mint ahogyan az emberek is, az évek során kismértékben változnak. Ez tollazatuk színének összhatása miatt szembetűnő, de azért felismerhetőek és összehasonlíthatóak a tavaly elmentett képekkel. Ha azonban ettől egyszerűbb összehasonlításra van csak lehetőségünk, akkor már az is segít a beazonosításon, hogyha tudjuk, hogy az elmúlt évben a tojónak mindkét lábán, a hímnek egyik lábán sem volt gyűrű. Most ez is látható. A kerecsenpárt egy helikopteres bejárás alkalmával már január végén észrevették a költőláda melletti oszlopon, és amikor a kamera kihelyezése történt, már akkor is láttuk a térségben repülni őket. Így nem csoda, hogy március elején, amikor először láthattuk a kamerázott képet, már mind a két madarat egyeztetni tudtuk. Az első zsákmány észlelése a fészekben. A felnőtt madarak a költés során is, előtte meg főként nem viszik fel zsákmányukat a fészekbe, hanem egy fészek közeli helyen a földön szokták elfogyasztani. Amint elkezdődik a kotlás, felváltva ülnek a tojáson és vadásznak. Előfordul, hogy a zsákmány egy részét felviszik kotlópárjuknak. Általában a hím vadászik többet. Az elmúlt napokban jelent meg először egy ürgével a hím a fészekben, amelyet felváltva fogyasztottak el. A zsákmány sokszínűsége a nagyobb ravaroktól a gyíkokon, a madarakon át, a kisemlősökig, sőt esetenként a fiatal nyulakig terjed. Március 15-én a hím a nemzeti ünnep alkalmából az első madarat, feltehetően egy fekete rigó zsákmányt hozott a tojónak. Kerecsenek nászúton. Az elmúlt évhez hasonlóan a kerecsenek nászrepülése a fészekfoglalás után február végén kezdődött el. Többször is láthattuk a fészek környezetében a keresztvasakon párosodni a madarakat. A fészekfoglalás után nem hagyják el a fészket. A költőpár valamelyike mindig a közelében van, mivel más madárpár is, nem csak kerecsenek, hanem vörösvércsék is fészket keresnek. Az első tojás és a kotlás késlekedése. Március 14-én hajnali 01 óra 31 perckor rakta le az első tojást a tojó. Később a hím is berepült a fészekbe megnézni azt. Ettől kezdve 2 naponként várható újabb tojás lerakása a fészekben, míg el nem éri a számuk a 4-et, 5-öt. Addig nem várható, hogy folyamatosan fog rajta ülni, kotlani a pár valamelyike, mivel ezt csak a 3. tojás után teszik. Ezt a természet tanította meg velük. Ha ugyanis már az első tojás lerakása után folyamatosan kotlanának, akkor a fiúkák között is időben nagyobb eltérés lenne. Így az első sokkal erősebb, életképesebb lenne, mint az utolsó, akit később nem hagyna fejlődni, elenné a táplálékát előle. Így a 3. tojás után kezdik a kotlást, és 1-3 nap alatt minden fiúka kikel, és azonos eséllyel kezdhetik a növekedést. A 2. tojás lerakása mostoha körülmények között. Március 16-án rakta le a tojó a 2. tojást, meglehetősen hideg, -3,7 fokos hidegben. Az elmúlt évben nem volt rá példa, hogy ennyire szélsőséges időjárás közepette kelljen kotlaniuk. A szélsőséges időjárás hatása a kotlásra. Az elmúlt év leghidegebb napján +4 fok volt a leghidegebb idő. Az idén fagypont alá hűlt a levegő és meghaladta a -6,7 fokot is. Ez párosult a hófúvással is, amit a kamerán keresztül a fehér vonalakként elhúzó hókristályokkal lehetett észlelni. Később a fészek egy része is megtelt hóval. A magaslatot figyelembe véve még mindig szerencsésebb a helyzetük az oszlopon fészkelőknek, mint a bokrokon, fákon fészket foglaló társaiknak, mivel a talaj közelében nagyobb hideget mérnek az oszlopok magasságához képest. Mivel jóval hidegebbre fordult az idő átmenetileg, mint azt megszokhatták ebben az időszakban, többet kellett ülniük a tojáson, mint az elmúlt évben, amikor ilyenkor nem kellett annyira melegíteniük azokat a már említett okok miatt. Ilyen körülmények között nehezebb is észrevenni, mikor nő a tojások száma. Ezt már csak akkor lehet látni, ha a madarak egymást váltják a kotlásban. A 3. tojás. Március 18-án 12 órakor láttuk meg, hogy már 3 tojást melegít a tojó.
Várhatóan még egy-két tojást fog tojni, amiket egyre ritkábban lehet látni, mivel most már folyamatosan kotlanak. A hím kerecsen is kotlik. Nagyrészt a hímhoz eleségett zsákmányt, vagy váltanak, amíg a hímtó, addig a tojó vadászik, illetve átmozgató köröket repül, hogy karban tartsa izmait, hogy továbbra is ütőképes legyen a vadászat terén. A télies idő elmúltával a fészekben már éjszaka sem megy a higanyszála 0 fok alá, így a szélsőséges időjárás után madaraink fellélegezhetnek. A költőláda mögött látszik, hogy ismét kezd zöldé válni a határ. Rétisas egy másik honlapon. Akinek megtetszettek a kerecsenyeink, az a Hortobágyi Nemzeti Park honlapját meglátogatva láthatja a Nemzeti Park által bekamarázott rétisasokat. Jelenleg ők is a kotlási időszakban vannak. Esetükben ágfészekről van szó, melyet egy fára raktak a sasok. Ezt kamerázták be. Már említettük, hogy a kerecseneknek milyen színes a táplálék skálája, melynek megszerzése sem hétköznapi. Előfordul ugyanis, hogy nem a földről vagy a levegőből vadásza le a zsákmányt, hanem azt egyszerűen kiveszi a zsákmánnyal hazafelé repülő, nagyobb ragadozó, például rétisas csőréből. Ezt úgy tudja elérni, hogy gyorsabb és jobb manőverezési képességekkel rendelkezik a nagy testvérekkel szemben. A képsoron éppen a ragadozó madarak egy tipikus lecsapása látható, amikor a tájat szemlélve, magasan körözve szitálnak, észreveszik a zsákmányt és szinte zuhanó repülésben, sebességüket megnövelve hirtelen csapnak rá áldozatukra, melyet még a levegőben ártalmatlanná tesznek éles csőrükkel és karmukkal. A kerecsen miért nem épít fészket? Mert ő a sasokkal ellentétben nem fészekrakó, hanem a fészekfoglaló madarak csoportjába tartozik. Általában varjak és hollók felhagyott ágfészkeibe költöznek, de van olyan is, hogy a fészket még lakják, de még nem kotlanak benne. Ilyenkor átengedik a nagy testvérnek a fészket és építenek újat. Így költöztek a nagy feszültségű távvezetékek varjú, illetve holló fészkeibe a kerecsenek. Mivel azonban ezek a fészkek nem biztonságosak számukra, meg számunkra sem, kihelyezzük azokra az oszlopokra a költőládát, ahol a ragadozó madarak mozgását észleljük. Nekik a költőláda biztonságot nyújt, és az ágfészkek helyett ezt választják. Innen láthatják a mezőket, közel vannak a zsákmányszerzés helyszínéhez. Nekünk is biztonságosabbak a költőládák, hiszen az ágfészkeket a szél könnyen olyan helyre fújhatja, ahol zárlatot okozva az energiaellátás biztonságát veszélyezteti. Minden költőláda fémből van. Csak azokat a költőládákat építik fémből, amelyek a fémből épült nagy feszültségű oszlopokra kerülnek. Egyrészt ezek biztonságosabbak és tartósabbak, mint a fából készült párjaik, másrészt nincs értelme tájba illesztett, fából készült ágakkal takart költőládát felhelyezni olyan környezetbe, ahol minden vasból van, és nincs szükség a rejtőzködésre. Kevesen tudják, hogy a kerecsensolymok részére kihelyezett költőládákat 20 métertől magasabbra rakjuk ki a távvezetékoszlopokra. Olyan magasan annyira nagy a szél, hogy a fészekalmot gyöngykavicsból célszerű biztosítani. A madarak ebbe építik a költőüreget, ahova a tojásokat helyezik. A kerecseneket látjuk ülni a fákon az autópálya mellett? Nem. Azok 95%-ban az egerészőjvek, amelyek 2012-ben az év madarai voltak hazánkban. Ezek a madarak azért ülnek az út mentén, mert az út és a szántóföldek közötti zöld sáv az ő vadászterületük. Ott élnek a pockok, egerek, ürgék. Ezeket a rágcsálókat a kerecsenek az őjvekhez hasonlóan szívesen fogyasztják, de nekik nem csak ezek a sávok jelentik a terített asztalt, hiszen zsákmányaik között jócskán szerepelnek madarak és kisebb nyulak is. Az egerészőjvek a nagyobbak, míg a kerecsenek a kisebbek. A szárnyaik alakja is jól megkülönböztethető. Ha az égen látjuk őket, fejformájuk és testtartásuk is jellegzetes. A negyedik tojás a fészekben. 2013. március 21-én reggel 7 óra után fedezhettük fel a negyedik tojást, amit valószínűleg az éjszaka folyamán rakott le a tojó, mivel azóta folyamatosan kotlott. A kotlás a harmadik tojás megléte után most már folyamatos. A képen mindkét madár látható, jól összehasonlítható a hím és a tojó közti különbség. Mit látunk és mit látnak a madarak az éjszakai felvételen? A madár megfigyelés az idén is 24 órán keresztül, vagyis folyamatosan tart. Ezt úgy lehet elérni, hogy éjszaka is láthatóvá kell tennünk a madarakat úgy, hogy az ő nyugalmukat ne zavarjuk. Az éjszakai órákban az emberi szem és a madarak számára is láthatatlan, infrafényt adó fényforrás segítségével tesszük láthatóvá a fészket, és ezt olyan kamerával rögzítjük, amely a nappali fények mellett az infrafény tartományt is észleli. Az éjszaka látható fekete-fehér filmnek tűnő közvetítés valójában az infrakamera felvétele, amit ilyen színtartományban jeleníti meg az eseményeket.
Mint ahogyan mi sem, úgy a madarak sem érzékelik, nem látják az infrakamera fényét, mivel az nem az általuk és az általunk észlelhető hullámhosszon jeleníti meg a fényt. Ha a látható fény hullámhosszának tartományában világítanánk meg a fészket, a madarak elmenekülnének. Ahogyan más madarak, a kerecsenek is úgy alszanak, pihennek, hogy fejüket a szárnyuk alá dugják. Ezzel nem csak a külvilág ingereit zárják ki, fény, hang, szél, hanem a fejüket is melegben tartják. Mint ahogyan az embereknél, úgy a madaraknál is a fej a legérzékenyebb a hidegre, és jelenleg a fészekben még téli hideg honol. Lesz-e több tojás? Kérdezik a nézők, akik még emlékeznek, hogy az elmúlt évben 5 tojáson kotlottak a kerecsenek. Nem törvényszerű, hogy minden évben ugyanannyi tojást toljanak. Ettől lehet több is, kevesebb is. Nagy valószínűséggel az idén csak ennyi tojáson folytatják a kotlást, mivel a tojásokat 1-2 nap késéssel tolják egymás után. Az utolsó, 4. tojást március 21-én vettük észre. Azóta már elég sok idő eltelt, így nem várható több tojás. Árt-e a hideg a madaraknak? Az elmúlt évben +4 fok volt a legalacsonyabb hőmérséklet. Az idén mínusz előjellel ettől is hidegebb éjszakákat regisztráltunk. Most a kotlás időszakában ez azt jelenti, hogy többet kell ülniük a tojáson. Elképzelhető, hogy a hideg érzete okozta, hogy csak 4 tojást raktak, amit talán egyszerűbb melegíteni, mint ettől többet. Ezzel együtt nem ritka, hogy a tojásokat magukban látjuk, mert a hidegben is szellőztetik őket. Mi lesz a szél által behordott hóval a költőládában? A szél által behordott hó valószínűleg, ha kicsit melegebb lesz, a szeles időben hamar elolvad. A sorozatos esőzés azonban aggódásra adhat okot. Szerencsére a fészket úgy alakítottuk ki, hogy az alja perforált és a fémrészt egy háló borítja. Erre kerülnek a gyöngykavicsok, amelyek biztosítják a lezúduló eső elvezetését. Annak érdekében, hogy ez ne tömődjön el, minden évben cseréljük a kavicságyat. Ennek ellenére a hideg esős idő nem hat jótékonyan a költésre és a szaporulat növekedésére. Erre példa a 2010-es év, ahol csak 52 sikeres költést regisztráltunk az oszlopokon, míg az elmúlt meleg száraz évben ez a szám 77-re nőtt. Természetesen ez nem elsősorban azért alakult így, mert a kerecsenek nem bírják az esős hideg időt, hanem mert ilyen időben a zsákmányállatok sem szaporodnak megfelelő mértékben. Ezért kevesebb zsákmánnyal tudják ellátni a fiókákat. A kotló nem töri össze a tojásokat? Nem, mert a tojások egyrészt nem a kavicságyon vannak, hanem egy üregben, amit a kotlás előtt a költőpár mélyít a kavicságyba. Így könnyebb a tojásokat egy helyen tartani. Másrészt, amikor kotlanak, nem a tojásokon ülnek, hanem a szárnyukkal és a lábukkal úgy támasztják magukat, hogy melegen tartsák a tojásokat, ne törjék őket össze. Emellett a tojásokat rendszeresen 1-2 óránként forgatják, szellőztetik. Miért így áll a fészek? A 60x60x60 cm-es kockaméretű fészket úgy alakítják ki, hogy a teteje mellett 2 zárt oldalfala legyen. A felrakás helyén a szakemberek meghatározzák a domináns szélirányt, és a költőláda zárt részét arra állítják, amelyről fúj a szél. A fészek nyitott oldalai lehetőséget adnak a költőpár, és később a fiatalok fészekbe való akadálymentes ki- és berepülésére. Dióhéjban ez történt márciusban a Kerecsen családdal. Természetesen nem fejeztük be a madarak megfigyelését. Következő filmösszállításunk május első hetében várható, ahol már valószínűleg a fiókákat is láthatják.